toldi szerelme. Haj, dicső elődök, nyalka, cifrahősök, kiknek híres tetti zengig a regősök. Üdv néktek, hozsanna, zengjen hát az ének, a toldi szerelmét ím elmondom néktek. Ünnepségre gyűltek, fenn budán a rendek, nemesek, lovagok, csehek, morvák, vendek. Lantok, kürtök, dobok harsonája ordít, mindenki akarja ünnepelni toldit. Mert hogy nem hiába jósolta meg Bence, Nagy lett Miklósunk, a király kejence. Kinek ringyó neért, hogy halára hágta, Hálaképpen Miklós nemesség testálta. Így szólt. Lovaggá ütöm mostan kendet, S egyúttal átnyújtom a nagy lovagrendet. Nemesi címered íme kissé pajzán, Mit legjobban szeretsz, lett megfösve rajzán. Egy ásító pina látható a képen, Stilizált faszokkal körberakva szépen. Megköszönte Miklós, nyomban hazalátott, Negyven udvarhölgyet azonnal meghágott. Szörnyű robajától még a föld is ingott, Miközben a sok nő hörgött, nyögött, fingott. Lóra pattant aztán peckesen, kevélyen, Lelógó fasza a földet szántja mélyen. Zabla nélkül vágtat, őnék jelégez, Pöcsét a homokba fúrja, hogyha fékez. Szól a király aztán, Miklós odaintve, Megizzadt faszára hűs pinaport hintve. Nápoly királynője gonosz fifikával, Megölte öcsémet mérgezett pinával. Majd, hogy gonosz tervét így módon elérte, Sok jó magyar vitéz pöcsét lemetélte. Majd besózta őkes elvetemül daccsal, Az összest megette früstökre lazatszal. Kelj útra sereggel, fenyítsd meg a bestét, s két hét múlva jelens nápolynak el estét. így szólt a király szigorú parancsa, Miklós csak bólintott, s már a kanca. Útra valónak egy szűzpinát orzott, elvágtatott úgy, hogy csak a nyoma porzott. Nagy faluba indult Miklós elbúcsúzni, mert miért földes csizmát kell holnapra húzni? Nem szívesen megyek, morogta kesergőn, mi a lovával átvágott az erdőn. Ám de halga, mi ez? Bűvös csendül, Miklós a nyerekből nyomban földre perdül. Elbűvölve áltott, majd osonni kezdett, lába alatt néha egy fűszál harezgett. Csörgedező patok hűsölén piroska, édesen dalolva a punciát mosta. Lágyan öblögetté rózszint hét, őzek nyalogatták annak édes nedvét. Hófehér feneke míg szelíden ringott, izgalmába Miklós dögletesett fingott. Megriadt a lányka, felsikoltott vélve, mivel hogy lovagot nem látott még élve. Szigorú apátszák zárdában nevelték, figyelmét a faszról ekép elterelték, ám bár nem tanulta a szerelmi leckét, azon mód ukráni érezte a peckét. Beszép vagy galambom, szól a Miklós lágyon, téged megkefélni volna leghőbb vágyom, riadtan figyelte piroska a bókot, s a buzogányt, amely a köpenyből kilógott. Gyanakodva nézte még tovább a lőcsöt, közben Miklós kivett egy tégely kenőcsöt. A lány kapunciát jól bekente azzal, s aztán ráugrott az iszonyú nagy fasszal. Csoda történt! A lány még csak fel sem csuklott, úgy nyelt a tubust, mint a kocka cukrot. Bár addig sikújtott, még furták a hártyát, de hamar megszokta még cigány a kártyát s hogy Miklós a tökázt bevágta keményen, piroska kis segge kontrázott serényen. Így keféltek soká, míg leszállt az este, a lány kapirulva ruháját kereste. Miklós égő faszát a padakba dugta, piroska akkor már a bugyját húzta. Úgy látszik, igencsak beölt az étvágya, mert még mindig izget mozgott a pinája. Benyúlt a patakba, a dákót kereste, megmarkolta az izgalmába, remegett a teste. Bár a hideg víztől fél méterre a pat, piros kapuncia ismét realkott. Ekkor szólott Miklós. Búcsúzunk, szívecském! Holna fel kell húznom fényes páncélmentém, Taljánország földjét bejárom, de végül hazajövök, s téged veszlek feleségül. Egy hétig vágtadott Miklós a sereggel, míg elérte Nápolyt kékre dagadt seggel. Kalandjuk útközben pejve módra termet, ástak a taljának gyakran ravasz vermet. Kimustrált picsákat fák tövébe rakták, onnét visorogtak a fertelmes aknák. Félelmet gerjesztett tüskés, borzas szőrük, meg is bokrosodott húsz arabs mén tőlük. Majd később, hogy a sereg pízát elérte, csúspontjára hágatta taljának mérge, egy magas toronyból lődöztek a besték, mérgezett nyilaik a vezért keresték. Csótáros lováról szökkent Miklós lábra, felpesdült harangja szökkent mérges lángra, Fölálló dorongja pízatolnyát verte, élő bizonyság rá, hogy még ma is ferde. Mint a légy potyogott onnét le a talján, megzápult tökökkel, nyúltak el az alján, s amíg a sok dög légy hold pöcsükre rátojt, elérték Miklósék végcőljukat nápolyt. Azonnal támadtak volna a csatárok, ám útjukat állt egy százöles árok, nem fog ki Miklóson holmi árok fajta, díjnyertes nagy faszát átvetette rajta. Csörgött azon patkó, zabla, nyere, kantár, átügetett rajta teljes lovas dandár. Előörsnek küldte Miklós csupán őket, ám de meglátták a fürdő olasz nőket. Amíg rájuk rontva, rikoltozva kurtak, pöcsükbe a vesték mérges tüskét szúrtak. A gonosz királyné így elérte a tervét, sok levágott fasszal töltötte meg termét. A szeppéldányokat vitrinbe tetette, míg az aprájával a macskáját etette. Aztán a királyné vadul csengőt rázott, s tüstént bevezettek egy kan elefántot. Az udvari névség felhorkant elszörnyett, mázsás farka alatt hat rabszolga görnyed. Lúgköves picsáját a királyné tártja, lőcsét a szörnyegek abba tövig mártja. Ám vad öklelés nem jár sok haszonnal, kettőt lögött csupán, és megdöglött azonnal. Rikácsolt a delnő, fasz nekem, karázdák! ami a seggembe durván szánt barázdát. Hogyha nem szereztek egy ilyen fasznékem, levágott pöcsötök látjátok gyékényen. Sok nyeg leudvoronsz megszeppentve zajgott, bár kefejlés helyett tagolták a sajtot. Elszárott pöcsüket óvták mégis féltve, egyszerűk smirgelték azzal mindig délbe. Ám az egyik köztjük újonga felordít, királynőm, egy ötlet, csajuk lépre toldit. Nagy hát ne jöjjön hiába. Fullazd őket be, úrnőm, tenger nagy picsádba. Kobzosok dalolnak, farkáról regéltek. Bizonyítsd be itt a kósza meséket. Geltrúnak az eszme megtetszett azonnal. Szólván. E manőver jár dupla haszonnal. Gonosz ellenségünk, elveszítjük véle. Én pedig megtudom, hogy jól keféle. Vigye hírül küldönsz, hogy feltétel nélkül, Megadom magam, s látom őt vendégül. Miklós a ravasz hírt lelkendezve vette, és magát azonnal lovára vetette. Ám felördít, mintha szúrnák éleskése, kínozzák valagát öklönnyökelések. páncélnadrág szára pöcsét is gyötörte, mérges kelés nőtt rá, olyan, mint egy körte. Mire elérte a nápoi piacot, számlálhatta rajta fél tucat barackot. Fordulj vissza, Miklós, kerüld a kelepcét, tégy fájó de gyógyhatású repcét ám Miklóst a veszély nem találja hígan. Csükó kulacsát előkapja vígan. Lekortyolt egy liter rumos kávé zaccal, neki ragaszkodott kemény magyar dacsal. Várta őt már Gertrúd ásító valaggal, pinája díszítve szép harci szalaggal. Ahogy Miklós egy nagy merészet bevágott, a begerje picsa kénkövet okádott. Kurta Miklós a nőt hét nap és hét éjjel, minden numeránál fingott Gertrúd kéjjel. Ahogy végig söpört a feltelmes ciklon, narancsligetekben lett a termész citrom. Vadgesztenyévé vált az édes maróni, s összekunkorodott minden makaróni. Egyiptomi csapás lett ehhez majális, Geltrúd nagy valaga zúg, mint a kanális. Miklós csak döfködi, lögdösi haraggal, mégsem boldogul az iszonyú valaggal. Ám hetednap nap éjjel lohat Geltrúd kedve, ha mód volna rám, már nem is edne. Gyászta már hetven apró ruhás vattyú, Mégsem szünet el az iszonyú dugattyú. Nász heverőn sejem, csipke bársony, Visít a királynő az iszonyú nyárson. Égnek álló lábbal kalimpál hörögve, Miklós éppen századszor keféli röhögve. Gertrú segge immár élettelen massza, Ám a dühött Miklós holtában is bassza. Míg lerángatja Miklós ötven pribék durván, Három vödör ondó ömlik kiszejét a kurván. Mázsás lakadt kattan jó toldi faszára, leszorítják pöcsét szöges kalodába. Fő kezében a pallos csikordul, ám de Miklós faszán csak hamar kicsordul. Ötvenszer csapott le, míg végül kifáradt, közben szörnyű zaj lett, megvívták a várat. Miklós seregei betörtek a térre, hányták a sok talján, láncsára, kardérre. Az udvari latyók elé félve nézték, hogyan vérengzenek a magyar leventék. A talán kurvák már rég megunták, hogy a pinájukat többnyire csak nyalják. Most, hogy megérkeztek a magyar gyerekek, pöckük egyszerében az ég felé merett. Maguk rángatták le a páncélgatyákat, meglovagolták a jó magyar bakákat. Nem kellett őket sem túl sokat biztatni, rögtön nekiálltak össze-vissza baszni. Nagy vitéztettének tettének meg lett méltó ára, diadalmenetben ment Miklós Budára. Óriási faszán érem sújtás lengett, potenciájáról himnuszok az enktek. Végül felkereste piroskát szerelmét, ki már vált rá, tárván pihés kelhét. Rózsafaligetben basztak, szoptak, nyaltak, és még ma is élnek, hogyha meg nem haltak.